A várakozásoknak megfelelően kezdődött a Kosárlabda Akadémia és a Vasas összecsapása. A mérkőzés első pontjait a látogatók szerezték, azonban a hazaiak sem tétlenkedtek. Az első negyed 6. percében sikerült zárkózni, ám jelentősebb előnyt kivívni a egyik csapatnak sem sikerült. A negyedet végül a vendégek 15-17-re hozták. Az izgalmak a folytatásban sem hagytak alább. A pestiek mindenképpen győzni érkeztek Szolnokra, amit persze a hazaiak sem hagytak szó nélkül. Ez volt látható a nagy szünet előtt. Igaz, a látogatók kezdtek megint jobban, azonban hátrányukat az utolsó két percben sikerült behozniuk a szolnokiaknak. A félidő is igen szoros eredménnyel, 35-32-vel zárult. A pihenő pedig jót tett a hazaiaknak. A folytatásban tovább meneteltek, de még korai volt elbízni magukat. A Vasas maguk mögé utasítani lényegesen nem sikerült. Az utolsó előtti negyed végén a mieink 51-44-re vezettek. A lemaradás feltűzelte a látogatókat, így a precíz játékra továbbra is ügyelnie kellett a mieinknek. A vendégek a 33. percben 60-60-nál egyenlítettek, majd 60-62-re átvették a vezetést. A fiatalok azonban nem adták magukat. Az utolsó másodpercekben 60-62-re egyenlítettek, a hivatalos játékidő ezzel véget ért. Az 5 perces readásban minden ideg megfeszült. A Vasas csapata kezdett jobban, végül a Szolnok fordított és minimális előnyét megtartva menetelt a győzelem felé. A találkozót 71-68-al zárt a Tiszaparti gárda. Nagyon nagyot küzdöttek, nagyon nagyot akartak, ez pozitívum, de ezen a mérkőzésen sajnos rengeteg olyan hibát elkövettek, ami nem ennek a korosztálynak a ismérve, hanem sokkal lentebbi korosztályokban szokott előfordulni az ilyen típusú hiba. Ennek ellenére nem adtuk föl, egy nagyon jó csapatot vertünk meg, igaz, hogy szerencsével hosszabbítás után, de megdolgoztak érte a gyerekek. Ugyanúgy, mint a Vasas is, most nekünk sikerült jobban a végjáték. Még 3 mérkőzésünk van az alapszakaszból, de kimerem jelenteni, hogy kedvező pozícióba várjuk a folytatást. 2. helyen vagyunk keleten, és ha az Újpest ellen a hazai mérkőzésünket meg tudjuk nyerni, ahol talán mi vagyunk az esélyesebbek, akkor a 2. helyen tudunk tovább menni a felsőházi rájátszásban.